Sziasztok, én itt Hagris vagyok, és ez itt a Hardcore 5. része. Igen. Nos, mi lesz ebben a részben? Nagyjából házépítés. Hát igen, még nem craftoltam el mindet. Még ebből is kell. Bocs, egy ilyen szarú craftol, de ez így az egérrel. Máshogy nem kivitelezhető. Mondjuk úgy. Na! Minek csinálni ilyet? Gyerünk? Na! Végre sikerül? Csiszolt, nem vésett? Na mindegy. Igen, még faalapanyagot nem gyűjtöttem be. Még ugye még homok is kell lesz. Úgyhogy... csak nem ugrottam át. Úgyhogy... na. Kicsit csendes már. Nem csendes az. Azért ilyen. Na, te. Csak le van húzva a Minecraftban a hang. De az tölgy. Nekünk fennünk kell. Mert az legalább sötét. Ha nem is olyan, mint egy sötét tölgy, de legalább sötét. Vagy egy stack kell. Hát valahogy lehet, hogy több tudok, akkor teszek be speedetek a videóba, de nem biztos. Úgy. Azt hittem, hogy megint belaggol az erő. Akkor aztán... na, ho-ho. Ho-ho. Ho-ho-ho-ho. De még szétfúrva, olyan szépen néz ki. Ugye? Na. Tecsén láttam többet is, és én most oda fogok menni. Mert... és én nem fogok egyesével válogatni, persze ha csak egy van, akkor az kivágom. Meg úgy beesik. Ott vannak. Fú. És ott is van bezit. Mondjuk nem mintha annyi sokat kerestem volna, egy 3 percet. Úgyhogy. Amúgy ma vettem fel a 4-est is, szóval én vasárnaponta veszek fel szeget. Akkor van ide, meg... na. Máskor nagyon nincs kedvem hozzá, vagy nincs kedvem, vagy nincs ide, vagy... Nem baj. De itt ott is van egy 31, még egy kicsit ilyen kevéske. De annyi sok, de van, hogy az már nincs. Hova? Akkor még hol lehetnének fenyőfák? Körülnézek. Virágokból nem lesz ilyen 2 blokkos virágokból. Mondom, a kajcsikom azért nem keres. Itt is nincs pár. Nem ilyen jellegzetes jelen. Hát így jön ez a valahogy kis kéklevelek próbálnál. Ó, kicsi volt, nem?
Na. Hát elég magasról vagyunk. Ott is van még egy magányos. Ez nem a legjobb hely. Júj. Na. Kajáljunk. És akkor töltődik talán. Szeretem, ha tele van a kajacsipom, mert hogyha már egyszer esek, akkor már teleszem magam. Hadd legyek jól lakva. Jó lakva. Ez minek lakol? Mikor most több mint 30 FPS-en van, ez nagyon gyanús. Lehet, hogy most meg akkor a YouTube töltés átmegy, mint talán tudom. Wow, van lávánk. Ez azt jelenti, hogy semmit sem jelent. Cobblestone generátor, azt akartam mondani. Most nekem minek kéne cobblestone generátor. Az ideg az majd a jövőben. Így vannak. Homok az van a közelben is. Itt van annyi év, nem talán tudni. Majd én néztem ki az amdőztemet. És akkor mi? Hát igen, szerintem még ezt kivágom és utána megyek, mert na, azért a házépítés az valószínűleg nem egy rész lesz. Nem több. A víz és láva milyen szépen. Ott egy Skyland. 2 blokkos. Aha. Azt is jön, mert amúgy láttam. És nekünk annyi malasz nem kell. Viszont hús az kell. A hús az kell. Amikor egyik és valamikor kettő. Hát hús az lesz. Egy csemetén van. Újra jutott. Itt csak ide. Majd újra ne. Még itt ugye vannak tehenek. Tehén-hús az van kisütve nekem most. Most van kajánk elég, most nem kell itten. Nem kell itt attól félni, hogy milyen halunk. Remélem nem is kell ezt tartani, mert hogyha az elején nem kell tartani. Na jó, az azért már nem annyira az elején, de ha már eddig túléltük, akkorségben ezek után már nem szokott baj lenni, hogy nincs kaja. Igen, most is beraggolt az elején. Agyag, az jó. Téglára. A kéketett agyagra, amit nagyon utálok, mert nem tudom minek. De utálok. És az a lényeg. Ugye van akkor húsom még, és akkor még egy szemet esünk. Jó, hogy itt lesz az ágyam, de ezen belül hol? Mindig kell még sötétedni, a más sötétedik egyszer, szeretnék aludni. Na most fogsz mondani. Nem most, hanem most. Lehet, hogy az előbb is engedett volna. De erről már nem nyitok vitát magammal. Azon gondolkodtam, hogy ez így szép itt lesz. Szerintem így szép. Csak ez a vízes tó zavar nekem. És én szeretném, ha napkeltére néz, arra nézem. Ne. Igen, tó kell, viszont itt
kell lesz ugye domborzatba egy kicsit bele turkálni, úgyhogy kicsit inkább egyenesebb területet keresek. Mert lehet, hogy itt lesz normálisabb terület a házamnak. Sprintelj már! Egy lovat szelidítünk, ha lesz nyergünk. Minden esetre. Csúnya. Tök jó hely. Ja, és itt az a, hogy is hívják. Ja, hát na, majd ide még vasérre lehet menni, mert a vas az mindig kell. Másik oldalára nem akarok építeni, mert én arra felé nagyon nem akarok járni. Egész egyszerűen szerintem ezt a dombrészt lebontom, akkor itt lesz. Vanásom. Egy vágás mostanádig. Nem, még azt megeszem ezt a... Na, most lesz vágás. Hát újra itt vagyok, és hát igen, ez már harmadik sorozat, és már van 3 teszt a földön, meg egy negyednyi. Ugye majd itt lesz egy kis domborzati alakító munka, mert ez így nekem nem tetszik. Hogy na. Egyelőre ennyi, majd jövőre természetesen úgy is megcsinálom, hogy ez így szép legyen, mert így ez nem annyira szép. Ennyi szóval. Szóval. Akkor kezdjük el az építkezést. Ugye arra fog nézni, vagy arra nézem. Hát nem tudom. Arra én annyira nem akarok karriert. Idézőjelbe, úgyhogy arra fog nézni. De akkor ezt a valamit itt egy az egyben nagyon hát fogom csinálni. Hát tudom, hogy el fog föltolni, de... Igen, akkor kezdjük meg. Igen. 16-nak kell lennie a film. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 11, 12, 16, 14, 16. Akkor 1, 2, 3, 7, 8, 9. És akkor innen van egyenes. Tovább. Igen. Na, egy szek oda is veszek. Ugye pont ennyit craftoltam rá, mennyi kell. Ui! Na vissza. Na. Szóval... Most kirakolni. És akkor... Nem, lényegében 2 emeletes ház lesz. Benne lesz enchantalva és minden, majd ez csak a jövőben ugye. Most már nem fogok itt tanulni. Várj valami? Hoppa. De nem lenne jó a házat szempontjából, hát spawnolgatni a szörnyet, hol lenne? Hol kell menni az ágyam? Na. Ugye az ágyat én magammal viszem. Csak esetleg értékes dolgok. Pár vasat magamhoz teszem. Ja, és hát igen, valószínűleg lehet, hogy lesz következő részre videón kívül ott megcsinálom a domborzatot, hogy szép legyen. A földjeimmel, meg ha nem, akkor még szedek földet, tudom, hogy
Még ezt a 16-ot hagytam meg. És még ennyit hagytam. Jóra megy. És visszamoltam, hogy ennyit lesz. Hát igen, most még rengeteg cobblestone kell lesz, amit nem elfelejtettem gyűjteni. Úgyhogy most abban nem tudom pontosan mennyi kell, de megyünk és gyűjtünk. Sprinten. Elmegyek oda a hegyekbe, és aztán békésen tudom gyűjteni, amíg újra nem találkoznak véletlenül. Hogy is hívják Kala az Endermannel. Mert azóta egyszer se láttam. Ezt is videón kívül. Jól van, és itt fenn is vagyunk. Van kajám. Igaz, hogy nem sok. Szóval... Bár... Na hát minden kaja azért egyik. Jó. Akkor... Nem tudom, mennyi volt ez a rész. Szerintem rövid. Még úgyhogy nem most egyelőre szerintem nem lesz. Majd a következő adásban folytatom. A következőképpen fogom felvenni, de hogyha elég hosszú lesz is, akkor ennyi lesz. Sziasztok, én Hákrész vagyok, és olyan régóta nem mondom, hogy iratkozzatok fel a csatornámra, és nyomjatok a lájkot a videóra. Sziasztok, de még mondom, lehet nem biztos ez a videó vége.